Szép jó napot kívánok! Azzal kezdjük, hogy itt fogok ugye fokhagymát eltenni. Mégpedig tudjátok, levagdostam ezt a végeit. Szép fehér, tiszta, és hát megpróbálom nektek megmutatni, hogy én, ha még nem láttátok, van, aki már látta, már mutattam egyébként, vagy két alkalommal, de mivel most itt van, hát gyorsan megmutatom még egyszer, hogy ezt hogyan csinálom. Tehát csapcsaporó, és hát tegyél bele bőségesen sót, így, körülbelül, legyen benne só, hogy az fogja gyakorlatilag tartósítani, és olajat, ami nem olíva. Nyugodtan tetsz, így. És a főzés, legközelebb főző kell fokhagyma, akkor csak a kis kanállal ugye. Ebbe ez egy nagyon jó zárható edény. Annyira zár, hogy semmiféle szag vagy ilyesmi nincs. Jó, tehát leőröljük. Nem fogom végig mutatni. Na, és ennyi. Tehát lepépesedett. És kérem, ez készen van. Hát nem valószínű, hogy ebbe belefér. Kerítünk valószínű egy másik edényt. Ebbe viszont már belefér. És nézd oda, ilyen szépen beőrölte, lepépesítette. Tehát ilyen sós, olajos, de ugye amikor főző, tudom, kell a pörköltbe egy kanállal, akkor ebből nyugodtan beleteheted. Figyelembe veszed a sótartalmat. Mindent. Na. Oké. Ezt majd végén ki fogom kitöblíteni később. Na most ennek van ez a teteje, ez ilyen gumis, és nagyon jó zár. Így. Kicsit arrébb. Igen. Na, nem nyomtam. Ja. Tessék. Rajta van. A következő, amit készítünk, a gomba, meg van mosva, le van csurgatva, átköltözünk ide, lassan, oké. Ez pedig ledarált csirkemell. Jó? Elkezdjük hevíteni. És azonnal beletehetjük a két, egy közepesnél kicsivel nagyobb apróra vágott, ugye, vörös hagymát. Itt pedig háromféle paprika van. Szintén beletesszük. Megdinszeljük. És miután jól átüvegesedett a hagyma és a paprikák, hát egy ennyi fokhagymát teszünk hozzá. Ide pedig tettem egy, hát majdnem ez a másfél liter víz, és egy ilyen alaplét,
tehát ez a Berezenbólem címmel feloldunk benne még egy kicsit. Ez nagyon finom dolog. Jó, mutassam még egyszer. Alacsony sót tartalommal. Jó. Megérkezik a fokhagyma illat. Jaj, Istenem. Nem, nem. A kamera jó, mert a múltkor berágtam. Állandóan ott a hasamat lehetett látni. És várja. Igen, most már átveszik a darált. A darált csirke mellett, gyerekek. Fehér hús. És kifehérítjük. Szó szerint fehéredik. Jó. Ez nagyon egyszerű, ilyen húsleves alapszerűség, ilyen zöldséges húsleves alap. És beletesszük a gombákat. A gomba az általában jól mosva, ilyen szeletelve lehetett venni, de én átmostam, azért van ilyen színe, és jól vastag szeletek. Ezt megfőzzük. Látjátok, most már kezd egy kis levet is engedni. Így ennél apróbra már nem nagyon tudod törni. Teljesen tűnjön el belőle az a rózsaszín. Tudjátok, az eredeti szín a mellehúsának, tehát magyarul átsütöd azért egy kicsit. Sütni. Itt van egy egész paradicsom, ezt ráteszem. Kicsit darabos. Jó, és akkor itt van a original chili season mixer, de minden benne van, ami kell. De minden. Aztán majd ellenőrizzük, hogy eléggé mexikóias vagy nem. Ha nem, akkor teszünk hozzá dolgokat. De nem akarom túl fűszerezni se. Van itt, ha nekem a hátcsili is erős. Azt most nem teszem jól benne. Na. Egyszer. Tehát jó 5 percig így sütöttem. Ez a darált paradicsom. Tehát ez nem paradicsom szósz, hanem csak le van darálva. A paradicsom. Jó. Sűrű. Egy-öt percig lassú tűzön, közepes tűzön fogjuk kicsit, most már mondhatom azt, hogy főzni. Igen. Fedő alatt ne csapkodjon, de viszont levettem a tüzet, hogy ne égjen oda. Itt elkezdett főni a gomba.
Jó illata van. Ennek is. Jó, van itt nekem lefagyasztva. Ez a szilantró, tudjátok, ez a koriander zöld. Hasonlít egy kicsit a magyar, nem magyar, az Italian parsley, úgy mondják, itt legalábbis, a petrezselyem zöldet, az Italian. Hát Magyarországon nem mondjuk, hogy Italian, igaz? Csak itt. Jó. Ide jövünk. És már. Ha kell, római köményt lehet még hozzátenni, borsot, stb. Alapjába véve minden benne volt abban a fűszerzacskóban. Kóstolás. Kell rá még egy. Igen. Rendkívül gyengén érezni bármit is, úgyhogy bátran ezt rá lehet tenni. Múltkor is kettőt raktam, azt hiszem, igen. Jó, a gyerekek most kivételesen, nézzetek ide, fekete babot teszünk bele. Black beans. Fekete bab. Ami gyakorlatilag nem fekete, hanem ilyen. Amikor még nyers a bab, száraz, akkor fekete. De így ilyen, inkább ilyen barna. Sötét barna. Még lehet, hogy teszek hozzá egy másfajta babot is. Ez, gyerekek, elfogy mindig. Fiam kedvenc étele, nekem is. Évi is megeszi, ha nem erős. Na, megkóstoltam. Még a hús, az kemény. Nagyon puhára meg kell főnie. Úgyhogy lassú tizen, legalább fél órát, vagy többet fogjuk főzni. Ide teszünk sót, semmit, megkóstoltam. Mindössze csipetnyi bors. Ide semmit, az kész, tehát fűszerezésileg rendben van, és egy kis szárított petrezselymet. Pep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 
És ez így jó is lesz. Jó, és visszatesszük. Két evőkanál liszt, tej följön. Csak ennyi elég lesz. És szépen elkeverjük az egészet.
Krémszerű lesz az egész, így. Még teszünk rá egy kis levet. És fellazítjuk. Ilyenkor szokott lecsúszni, így a vége fele. Alright. Bele. És gyerekek, egyet rottyan is, gyakorlatilag itt kész vagyunk. Ha netán csomós, mint ahogy ez az lett, botmixer. Botmixert oda nyomod neki, és már nincs is csomó benne. Erről van szó. Hát ez így a rántást is, hogyha elszúrjátok egy kicsit, bármit, amit krémesre akartok, és kicsapódik, vagy bármi történik, botmixerrel szépen, szép csapatod. Gyerekek, ott van. A hagymát a pörkölt előtt, mielőtt belerakod a húst, ugyanúgy szétcsapatod. Párszor mutattam. És kérem, ott van, itt hiba nincs. Nagyon ízletes, nagyon finom, nagyon egyszerű, sortlannak érzem, nem sózom meg, majd Évi rak bele, ha rak bele, én nekem jó így. Nagyon kell, jó, de jó lett. Gyerekek, meglepő, hogy milyen jó lett. Előtte gondoltam, hogy egy vajon megdinszelem a gombát, de nem kell. Gyerekek, telikát, víz, gomba. Megfőzöd, összedöd, töröd, kis zöldségződje, bors, behabarod, kész. Ott van egy finom krémle, és van gomba íze is. Lezársz, ott is lezársz. Itt pedig még itt történések vannak. A gyerekek, az a helyzet, a tálalás nem lesz mutatva, ugyanis ezek az ételek, ezek nem mára készülnek, hanem holnapra. Csak. Azért én itt megkóstoltam, elmondtam a véleményen, holnap dolgunk van, még majd lehet, hogy egy babot hozzáteszek, megnézzük ezt is, jó? Megkóstoljuk. A mai kajánk az ugyanaz, mint tegnap. Megmaradt a fele, pont a fele. Ha nagyon híg lenne, akkor tudjátok, a cornstarch, kukorica keményítő. Csinálsz egy ilyen slurryt, kicsit egy evőkanál elég hozzá ehhez. És akkor az bekrémesíti neked. Azt sose felejtsd el, hogyha híg lesz a szaftod, azzal mindig meg tudod csinálni azt, hogy kicsit tikkebb legyen, pörkölteknél is. Nem érzed benne az ízt. Még a hús nem jó. Úgy gondolom, hogy még 20 perc. At least, tehát legkevesebb 20 perc. Veszítenie kell a réből. És azt mondom, hogy ez így jó. Oké, gyerekek, hát köszönöm, hogy végignéztétek.
ennyi volt a nagy eklézsia. Elpakolás van. Szóval a mai kajánk azt, ami tegnapról van, megmaradt kaja, pontosan a fele, az a, láttátok az előző videóba. Jó, ez még egy kicsit megy. Rend a lelke, mindent is szoktuk mondani, ugye. Egy meglepetésszerű gyors elpakolás jön, és kész. Na hát, köszönöm a figyelmet. Maradok tisztelettel. Jani bácsi voltam Floridából. Bye-bye.